A január vége, az igazi tavaszi idő volt, megérkezett a február. Szép napot kívánok mindenkinek! Szia Édi! Az emelt ágyásokkal ennyire jutottam. Elvileg kész van mind a 4. Vásároltam ilyen trágya granulátumot csirkéből, azzal be van szórva. A komposztból sajnos túl sok minden nem lett. Hát ott talán alatta van egy olyan 150 liternyi föld talán, ami jó lett, majd azt át kell szitálnom, és akkor el lesz rá szórva. A csodasövénynek a levágásával nem haladtam semmit, mivel el voltam az emelt ágyásokkal. Nem haladtam vele olyan gyorsan, mint gondoltam. Komposzttal leszórtuk a földet, ahol már növények vannak beültetve, itt egres, ribizli, szőlő, meg ilyenek vannak ültetve. A komposztot elvileg most szét fogom szedni, mert most egy új tervem van. Fűrjet szeretnék tartani. Interneten néztem, hogy a tojása rettentő egészséges, meg a húsa is, és elég egyszerű tartani, ahogy néztem. Úgyhogy vettem fűrketreceket, 2. Itt majd még kialakítok egy ilyen kifutós részt is, meglátom, hogy jobb tartani őket. Úgyhogy ez itt teljesen szét lesz szedve, és valahogy átalakítom, hogy komposzt is lehessen itt, plusz a fűrjek is itt lehessenek valahol mellette. Ezt majd még kiötlöm, hogy legyen pontosan. Sokan írtátok, hogy a áfonya helyett mézalmácskát ültessek, vagy mézbogyót. Hát rendeltem mind a 2-ből, úgyhogy remélem tavasszal meg is jönnek, és akkor azokat ide beültetem mellén. Kiszedni még nem akarom, mert lehet, hogy lesz belőle még azért valami ebből az áfonyából. Majd kiderül, ha nem, akkor kiszedem, és akkor oda is ültetek majd be. Mint látjátok, a karalábbi az a télen elég jól megmaradt. Olyan veszélyes fagyok nem voltak. Szerintem itt nálunk olyan -5 lehetett talán -6-7 is, de elég vastagon volt mulcsolva a föld, úgyhogy nem úgy tűnik, mintha bármiben is kárt okozott volna a fagy. A nyugati szamóca az úgy látszik, hogy örökzöld, mert ez egész télen ilyen zöld volt. A pampafüvet azt tavasszal vissza kell vágnom. A leander is szépen túlélte ezt a telet. Eddig, remélem hidegebb már nem lesz, mint eddig volt. A hunyor az gyönyörűen virágzik. Valamelyik nap, mikor kijöttünk, méhek is voltak rajta. Teljesen le voltam döbbenve, hogy januárban méhek vannak. Ez az ágyás itt elég szépen beindultak a hóvirágok. Elég kicsi fejük van még, remélem, hogy még, de elég sűrűn jön ki. Holott elvileg csak pár darabot ültettünk ide, úgyhogy úgy látszik, hogy azért elszaporodott. Itt is egy hunyor, ezen voltak amúgy a méhek. Ez a klematis
Ez elvileg ilyenkor kéne virágoznia. Hát nálunk valamiért nagyon rossz állapotban van. Ezt tavaly nyáron, tavasszal ültettük. Inkább már nyáron. De bíztam benne, hogy milyen szép lesz ez majd itt februárra, de ez úgy látszik, itt nagyon nem érzi magát jól. Vagy nem tudom, mi gondja van. Igazából túl nagy változás nincs a egy hónappal ezelőttihez képest, annyi, hogy elkészültek az emeltágyások, ott még az egyiket föl kell majd töltenem földdel, de azon kívül a hunyorok vannak kinyílva, igazából szerintem túl nagy változás a januárhoz nincs. Bízom benne, hogy a márciusi kertúrában már kicsit több dolgot tudok nektek bemutatni majd. Ez a körtefa, ez rettentő rossz állapotban volt, ez nagyon meg kellett metszenem. Közepében volt egy luk, amit kitisztítottam, és befújtam pura abban, hogy ne álljon meg benne a víz. A barackfám mindig nagyon beteges volt. Most találtam egy ragadozó gombát, magyarok fedezték fel. Azt mondják, hogy ha ezzel beszórjuk a fát, akkor ami gombabetegségei vannak a fának, azokat ez megeszi. Az olajfa is jól bírja a telet. Ez pedig a nyuszinak a kifutója, amire lila akác van ráfuttatva, ez nagyon szép tavasszal. Melinda egy kedves kollégájától az ősszel kaptunk ribizli bokrokat, hatalmasak voltak. Elültettük őket, és levagdostunk belőle ágakat, amelyeket eldugdostunk különböző helyekre itt a kertben. És mint látjátok, megindult, mert ott már látszik rajta, hogy él ez az ág. A rózsán is már pattannak ki a levelek. Ez pedig itt a nyári konyhánk, ahol rengeteg finomságot szoktunk nyáron készíteni. A hortenzia is megindult. Bemutatom nektek Rumlit. Ez itt az ő nyári birodalma. Ilyenkor télen, mint említettem, mi tömblakásban lakunk, és az erkélyünkbe van építve, úgyhogy ő télen ott tartózkodik, és nyáron, mikor mi is ki fogunk költözni, akkor hozzuk őt ide ki. Eredetileg ketten voltak ők. Pufi volt a társa, ő volt a nőstény, a Rumli pedig a hím, de Pufi sajnos 2024. januárjában elpusztult.
Idén már a kertitóval is kellene valamit kezdenem, hogy szebb állapotban legyen. A pavilonban baráti összejöveteleket és néha sushi partikat szoktunk tartani. Idén a veteményesbe rengeteg különleges növényt fogok ültetni, különleges dinnyéket, uborkákat, babokat. Vásároltam évelő hagymát és évelő fokhagymát is. Nagyon várjuk már a tavaszt, amit a kertészeti csatornákon mondanak, mindent megpróbáltunk betartani, talajt javítottunk, mulcsoltunk. Kíváncsian várjuk, hogy mi lesz az eredménye. Úgy gondolom, elmondtam mindent, amit szerettem volna. Ha tetszett a videó, kérlek, iratkozzatok fel a csatornánkra. Márciusban biztosan találkozunk. Szerbusztok, szép napot kívánok mindenkinek!